Mivel ez nem acél, csak műanyag, elsőre azt gondolhatod a makaktáról, tuti nem erősítjük meg a betont, mint a betonacélháló. Hogyan érhetnek fel ezek az apró tálak az acél erejéhez? Talán hallottál róla, hogy egy új vastag pókháló képes lenne megtartani egy Boeing 747-est. Az általunk forgalmazott statikai makroszálak hasonlóan működnek, mint a pókháló. Ezeket kicsi, vékony a szálak, 0,8 mm vastag és 40-45 mm hosszú, olyan polipropilénből készülnek, ami rendkívül nagy szakítő kiváltságot biztosít már egyetlen makroszálnak is. Ezekből keverünk egy köbméter betonhoz néhány kiló. Egy kiló makroszál több mint 50 000 darab kis apró szálat tartalmaz. El tudod képzelni, hogy ha ezek a szálak egyenként 10-12 kilót is elbírnak, akkor 50 000 darab mennyit bír el? Akár 600 tonnát. 3 Boeing 7 lehet a súlya. Tudom, hogy az eloszlik az 1 köbméter betonban, de akkor is elementáris erő, igaz? 3 kg per köbméter adagolás esetén 150 000 darab szál kerül 1 köbméter betonba. Ez az elképesztő 500-os erő, ami 3 dimenzióban oszlik a betonban, azt eredményezik, hogy olyan kompozit anyagot kap, mint szétbontani is alig lehet. Ha te is ilyen erős betont akarsz, gyere a betonbooster.hu weboldalra, és nézz körül!